Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy öreg király. Valaha csodaszép, virágzó birodalmában, ahol az emberek békében, szorgosan élték mindennapjaikat, művelték a termékeny földeket, és készítették messze földön híres kézműves termékeiket, már nyoma sem volt jókedvnek, örömnek, bőségnek. A termést vagy aszály, vagy árvíz tette tönkre, az emberek irigyek, rosszkedvűek lettek, évről évre járványok pusztítottak. Az öreg király tanácstalan volt, nem tudta, mit kellene tennie. Naphosszat a kertjében üldögélt és kesergett, siratta a valaha szép kertet, az egykoron pompázó, illatos, színes virágtenger már régen oda lett. Ahogy üldögélt egyik nap az almafa alatt, egyszer csak egy madárka hangjára figyelt fel, aki a fa tetejéről csicsergett. Király! Király, öreg király, van néked három fiad. Küldd el őket, hogy keressék meg az életvizének a forrását. A forrást egy gyermek őrzi. Az ő engedélyét kell kérni, hogy meríthessenek belőle. Ha azzal a vízzel sikerül meglocsolnod a kerted virágait, azok újra gyönyörűen fognak nyílni és illatozni, egy csapásra megszűnik majd minden nehézség a birodalmadban. A király magához hívatta a fiait, elmondta, mit kért tőlük, s ők útnak indultak. A legnagyobb fiú, aki szerette a katonásdit, jobbra a városba indult. Beállt katonának, s gondolta, így majd csak ráakad útja során az életvizének forrására. Ahogy telt az idő, el is felejtette, miért indult útnak. A középső fiú, aki szerette a mulatozást, balra indult a fogadók, csapszékek felé, egyiket a másik után kereste fel, ott remélt választ arra, hol találja az életvizének forrását. Lassan beleveszett a kicsapongó életbe, és ő is elfeledte apja kérését. A legkisebb fiú, aki a természetet szerette legjobban, az erdő felé indult. Ott bolyongott egy ideig, favágókkal, erdőkerülőkkel és vadászokkal találkozott, akik mind adtak egy kis segítséget a kereséshez, így hamarosan meg is találta az életvizének forrását. Emlékezve a madárka tanácsára, a gyermeket, a forrás őrét tisztelettel szólította, megkapta az engedélyét, és vitte is korsójában a hűs vizet haza, apja kertjébe. Amint elkezdték locsolni édesapjával a kertet, látták, ahogy a virágok lassan felemelik lehajtott fejüket, színeik egyre élénkebbé válnak, a csodálatos sárgák, pirosak, kékek, fehérek, káprázatos szivárvánnyá olvadnak össze, és érezték, ahogy mennyei illatuk betölt mindent. A csodálatos átváltozás pedig lassan kisugárzott az egész birodalomra, az ország népére is. Eljutott a legmagasabb hegyekig és az óceán partjáig. És most figyeld meg, hogyan hat rád. Tedd a kezed a szívedre, és mondd magadban. Mindenkit szeretek. Engem mindenki szeret. Mindig szeretet vesz körül. Most tedd a kezed a fejed tetejére, és mondd. Mindenkit szeretek. Egyformák vagyunk. Mindenki a testvérem.